vicces volt. Na, kezd kisütni a nap. AHBC, Best Fried Chicken. Berni nem engedi magát megelőzíteni. Az egész életben élet. Hasítunk! Annyira nem, mert lehagyott egy biciklista. Csávókánk belenézett az optikába. Ő egy hospital staff. Tudáltak? Belegondoltál már, hogy mi az utcán tettük föl a pasit, és hogy jöjjön a hetesítával lakni? Igen, mert megmondta neki az infót a másik csákóka. Szerintem a másik csákó hogy mondta meg az infót, amikor itt volt, hogy már következik, és szeretnénk. Úristen! Vége!